Temerin község Bácska délkeleti részén található, Szent Tamás, Zsabja, Újvidék és Verbász községekkel határos. 170 négyzetkilométer területen fekszik, 3 település alkotja: Temerin, Szőreg és Járek. Temerin rendkívül kedvező földrajzi fekvéssel rendelkezik, Újvidéktől 20, Belgrádtól 80 km távolságra van, ezen kívül a községen több fontos útvonal, valamint a vasúti szállítóforgalom sínpárja halad keresztül. A község több mint 28 000 lakosának többségét 20-59 év közöttiek alkotják, ez kedvező gazdasági szempontból, mivel ők képezik a munkaképes lakosság döntő hányadát. A foglalkoztatottak számát tekintve községi szinten a feldolgozóipar dominál. A község foglalkoztatottjai közül 75%-a a gazdaságban, a mezőgazdaságban és a vállalkozói szférában, míg 25%-a a közszférában dolgozik. Temerin település legnagyobb része beépített terület, de van több kiépítetlen övezet is, és kiaknázatlan beruházási lehetőségekkel rendelkezik a közúti forgalom és a hidrogeotermikus lehetőségek vonatkozásában. Az ipar az ipari övezetben és a község központjában koncentrálódik, de mind erősebb ezek koncentrációja Járekon és Szőregen is. Temerin község stratégiai tervében új ipari zónák kiépítését célozzák meg. Temerin község azon helyi önkormányzatok közé tartozik, amelynek fejlettsége a köztársasági átlag 80-100%-át teszi ki. Temerin viszonylagos előnyt mutat a gépek és a szállítási eszközök kivitelénél, itt éri el a legnagyobb kiviteli értéket. A 2005-2012-es időszakban 2 közvetlen külföldi, svájci és franciaországi befektetésre került sor a fémiparban és a mezőgazdaságban. Temerin gépipara különösen az iparág igényei számára széles választékot kínáló görgőcsapágyak és kardántengelyek gyártásáról ismert. A temerini FKL társaság gyártási programjában golyós csapágyak, csapágyegységek, speciális mezőgazdasági programok szerinti és egyéb típusú csapágyak szerepelnek. Az ország és a világ különböző részeibe szállítanak a feldolgozóiparban és a hőerőművekben, valamint az olajvezetékekben, az olajfinomítókban és egyéb ipari üzemekben használatos speciális ipari szelepeket. Ezek a szelepek az ország egyik legrégebbi családi vállalkozásának, a Termovent SC-nek a termékei. A járeki Cselik RT építkezési és ipari munkák végzésére, de különösképpen a fémszerkezetek és épületlakatos elemek gyártására és szerelésére, különböző célokra használatos objektumok fedésére, borítására szakosodott. Temerin községben van a szerbiai fémesek legjelentősebb egyesületének székhelye. A több mint 100 tagot számláló Vojvodina Metal Cluster a vajdasági és a szerbiai fémipari ágazat versenyképességének fejlődését szolgáló üzleti egyesület. Temerin a villamosenergia termelésben használatos felszerelés gyártása területén is ismert. A Timkop cég a villamos energia elosztásához gyárt felszereléseket, fémszerkezeteket és az elektromos berendezések telepítését is végzi. A legmagasabb színvonalú szolgáltatást igénylő ügyfelek a Multitech vállalatban időszerű szakmai támogatást és ellátást kaphatnak a nyomdaipari, gépészeti és elektromechanikai technológiák területén szükséges gépalkatrészekből, képviselői a szakterület híres német termelőinek. Országunk határain kívül is ismertek azok a jó hírű temerini társaságok, cégek, amelyek a mezőgazdaság számára gépeket és kísérő felszereléseket állítanak elő. Közülük az egyik a Hugyik cég, amelyik alkatrész termék családjából az ekékhez, a sövényvágókhoz, a betakarítókhoz és a darálókhoz, valamint a vetőgépekhez és a motokultivátorokhoz kínál alkatrészeket. Az Agroferrokop a rakodóautókon, targoncákon és a teherfelvonókon kívül mezőgazdasági gépekkel kapcsolatos programokkal, tárcsák, vetőgépek, hidraulikus rakodók és hengerek gyártásával bővítette választékát.
Temerin község több mint 15 000 hektár szántófölddel rendelkezik, amely a község teljes területének 66%-a, a Cseney-Temerin-Szent Tamás közötti terület termőföldje pedig az egyik legjobb minőségű a térségben. A 2012-es mezőgazdasági összeírás szerint 1777 mezőgazdasági gazdaságot, 7 mezőgazdasági szövetkezetet és 26 mezőgazdasággal foglalkozó jogalanyt regisztráltak. A mintegy 1000 hektáron öntözőrendszerrel rendelkező és 2004 óta az Almex tulajdonában levő Petőfi vállalat fő tevékenységei a mezőgazdasági termelés és a sertésfarm üzemeltetése. Szója, napraforgó és kukorica vetőmagot termelnek, míg ipari feldolgozásra cukorrépát, kukoricát és szóját, valamint a zöldségfélék közül borsót, zöldbabot, csemegekukoricát termelnek. A modern gazdálkodás és mezőgazdasági gépesítés világába vezeti be ügyfeleit a Temerini Agrol Kft. A vállalat 1996-ban alakult és idővel a behozatali berendezések által a gyümölcs- és bortermelők egyik vezetőjévé vált. Arról is ismert, hogy Szerbiában elsőként állított fel jégvédelmi jégelhárító rendszer. A Sanders SH társaság jó példa a sikeres külföldi beruházások terén. Az Európa szerte 23 gyárral rendelkező állati takarmányt előállító francia Sanders cég egyik gyára Temerinben van, és a szerb szarvasmarha tenyésztők fontos partnere. A legmagasabb szintű agrotechnika és mezőgazdaság Temerint a fontos mezőgazdasági termékek térképére helyezte, és lehetővé tette a malom és sütőipar, különösen az SP Commerce tulajdonában lévő Union Malom fejlődését. A tanyák a magánbirtokokból nagy mezőgazdasági gazdaságokká és szövetkezetekké alakultak át. A Zsúnyi Szilák Általános Földműves Szövetkezet ZRT parcelláin a hozamok kivétel nélkül mindig jók. Saját silókkal és szárítókkal is rendelkeznek, és a sikeres családi vállalkozás jó példájának számítanak. A tekintélyes nagyságú Eko-Adut Zöldségszövetkezet a hagyományos és a biogazdálkodási módszerek kísérése mellett foglalkozik zöldségfélék termesztésével, és az üvegházaknak köszönhetően egész évben termesztenek zöldségféléket. Az utóbbi években a gyümölcs iránti mind nagyobb kereslet felgyorsította a gyümölcstermesztés fejlődését, és a gyümölcstermesztés alatt álló termőterületek mind nagyobb növekedését eredményezte. Gyümölcsminőség szempontjából a Mikan gyümölcsös kiemelkedik. Jelentősen nőtt az üvegházak területe is, és a Savanovics virágkertészet nagyszámú virágpalántát termel. A Törteli korszerű családi vállalkozás dísznövénykertészettel és parktervezéssel is foglalkozik. A temerini termékeny földben a fejlett élelmiszeripar alapját képező gabonafélék, olajnövények, cukorrépa és zöldségfélék teremnek. A DTD halászat növénytermesztéssel, haleledel készítéssel, halgazdálkodással foglalkozik, halfeldolgozó és elosztó üzemet működtet. A legminőségesebb haleledel Temerinből kerül a világ minden tájára, a vajdasági halastavakban többfajta halat tenyésztenek. A tapasztalt ínyencek úgy tartják, hogy a jó hal mellé jó bor dukál. A Vinduló Borház temerini borai jelentős helyet foglalnak el Vajdaság borkínálatában. A borház szőlőültetvényei egyedülállóak. A Bácska, a Pannónia, a Petra és a Cosmopolita értékes egyedi fajok. A jó minőségű takarmánynak köszönhetően fejlődik a baromfi állomány és a tojás termelése. A Mistral Commerce tojás termeléssel foglalkozik, de eledelt gyárt mindenféle házi állat, sőt a vadak és a halak részére is. A sertés és szarvasmarha gazdaságok a húsipar fejlődéséhez járulnak hozzá. A szőregi Kamendin MBAT egy mezőgazdasági birtok, amelyik növénytermesztéssel, sertés és vágómarhák tenyésztésével, valamint magas minőségi követelmények alapján készült friss hús és húsipari termékek előállításával foglalkozik. A Repro Trade Kft. Fő tevékenysége a bio és egyéb egészséges ételek gyártása és forgalmazása.
A termékcsalád 2 olyan terméket tartalmaz, amelyek kiérdemelték a vajdaság legjobbja elismerést. Temerinben készülnek a legfinomabb hazai és külföldi eredetű alapanyagok alapján készült édesipari termékek, sőt a hazai gyümölcsösökben gondosan kiválogatott termésekből készült lekvárok is, és a kínálatban többféle krém, keksz sütemény, desszerttermék és lekvár szerepel. Temerinben fejlett a vegyipar is. Ezen a területen ismerhetőek fel a Yuko Chemistry termékei. A társaság gyárcsarnokaiban kozmetikai szerek, háztartási vegyszerek és tisztítószerek, ipari eszközök és folyékony virágműtrágya készül. A multiaktív kozmetikumok kiváló arcbőr és testápoló termékek. A Vidogradnya építőipari cég 1999-ben alakult Temerinben. A cég fő tevékenysége a magas épületépítés, valamint lakások értékesítése. Temerin község területén nagyszámú vállalat vesz részt az alumínium és PVC szerkezetek és panellek gyártásában és szerelésében. Az egyik leghíresebb a Tankosics fivérek cég, amelynek gyárát a legmodernebb technológiájú CNC és NC gépekkel látták el. Gránit behozatalával és értékesítésével, emlékművek kidolgozásával, a gránitnak és márványnak az építőiparban történő feldolgozásával több cég is foglalkozik, amelyek közül az egyik a Gemstone LLC cég, amelyik az ismert GH kőfaragú magáncégből alakult. A szoros piaci verseny a dizájn és a gyártás folyamatos javítását igényli. Jó példa erre az általános luxus cikkek gyártásával foglalkozó Nobili Furniture cég. Temerinből kiváló minőségű fából készült ablakok és ajtók kerülnek ki a világ minden tájára, és részei számos szálloda, lakóépület és üzlethelyiség belső terének. Gazdag történelmi hagyományának, valamint kedvező földrajzi helyzetének köszönhetően Temerin fontos kereskedelmi központtá vált, és egyben fontos kereskedelmi központtá nőtte ki magát. Ezen a téren érdemes megemlíteni a Béba és a Dúga kereskedelmi üzletláncokat, melyek kiváló minőségű ruha és lábbeli kínálatuknak köszönhetően üzleteikben nagyszámú vásárlót vonzanak egész Vajdaság területéről, különösen a közeli Újvidékről. A kiskereskedelmi fogyasztói cikkek kínálatában vezető helyet szereztek a kiskereskedelmi üzletláncként működő Zorics Kft. És a Poglet cég. A 10 kiskereskedelmi objektum mellett a Zorics Kft. Sütőipari termeléséről is ismert számos sütőipari termékekkel. A Poglet cég több kiskereskedelmi üzlettel és illatszerbolttal rendelkezik, amelyekben jó minőségű termékek várják a vevőket. Azon túl, hogy vezető helyen van a hazai csempelapgyártók termékeinek eladásában, a Kerámia Jovanovics napjainkban márkanév tulajdonos a csempék és fürdőszoba bútorok terén. Kiskereskedelmi üzletükben gazdag kerámia és fürdőszoba felszerelések, kiegészítők állnak a vásárlók rendelkezésére. A Primavera több mint 15 éve kiváló minőségű termékekkel szerelte fel ügyfeleinek otthonát. A bejárati biztonsági és szobaajtók, zuhanyzókabinok, fürdőkádak, fürdőszobai felszerelések és elektromos radiátorok ismert értékesítői. A modern társadalom egyik legnagyobb problémája az ökológia és a környezetvédelem. Az Eco Recycling gyár Kft. Az első gyár Szerbiában, amelyik a gumihulladék újrahasznosításával foglalkozik, gumigranulátumot hoz létre, amit a közlekedésben, a gazdaságban, az építőiparban és a sportban használnak fel. Az Eco Recycling a dumper gumiabroncsok feldolgozására szolgáló chopperrel is rendelkezik, melyet először szereltek fel Európa ezen részén. Temerin turizmusának legfejlettebb formái az egészségügyi, a sportrekreációs és a kulturális turizmus. Fejlett a vidékfejlesztési turizmus és az ökoturizmus a Jegriska természeti park területén. Temerin ismert a 35 Celsius fokos kiváló minőségű termálvizéről. Információ az idegenforgalmi kínálatról Temerin község idegenforgalmi szervezeténél kapható. Temerin község a 2016-2020-as időszakra vonatkozó érvényes fejlesztési stratégiával és akciótervvel rendelkezik,
amely meghatározza a stratégiai fejlesztési prioritásokat. Az üzleti környezet megteremtése érdekében alakult meg Temerin község fejlesztési ügynöksége. Temerin község területén elsősorban a következő 5 okból érdemes befektetni. Ezek a következők: kitűnő stratégiai helyzet, képzett munkaerő, kiváló minőségű termőföld, elfogadott területrendezési tervek és részletes szabályozási tervek, valamint a termálvíz forrásoknak köszönhetően rendkívüli lehetőségek vannak a gyógyturizmus fejlesztésére.